Mit nézel, Milka? Bibi fokos. Mit csodát? Bibi fokos. De magad nem is látom. Na. Énekeld már el, hogy vártuk a télapót? Milka, hogy van a télapó? Itt van. Énekeld már. Télapó is van, hújó szukája, hígó cipője, hiákó szukája, zázakája, piuszomó, olyanák. És a hullapelyhes? És az, hogy van-e bölcsis eladó? Hogy van? Bölcsis eladó. Nézzenek, kicsit eladó. Tőlőszél eladó, fogadó. Tőlőszél eladó, fogadó. Fogadó. És az, hogy van az, hogy lassan forog a kerék? Lassan fújjuk a kerék. Kezedben mutassad, hogy van? Lassan fújjuk a kerék. Mert a vízé végéig. Lassan fújjuk a kerék. Mert a vízé végéig. És az hogy van, hogy ugráljunk, gyerekek? Mint a verebek. Hogy van? Szív. Ugráljunk! És a nagyot ugrott Csárika?